Sziasztok! Veregszászi nyúltenyésztő vagyok. Május 5-e van. És úgy ígértem nektek egy olyan videót korábban, pontosabban többen kértétek, hogy bár van feltéve ketrec készítésről videó, viszont tervezésről, hogy is kell, hogy igazából, hogy tanácsolnám, hogy érdemes megtervezni, amikor nyúlketrecet akarsz építeni, arról még nem tettem fel. Úgyhogy szeretnék egy ilyen videót most nektek elkészíteni. Először is tudnod kell rólam, hogyha új vagy a csatornámon, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tenyésztésével és tartásával, pontosabban tenyésztéssel 2015 óta. Megnézheted itt jelenleg a nyulászatomat, mutatok neked egy rövid összefoglalót, jelenleg hogy állok. Ugye így mindenestől 60 darab fiókom van, ami jelenleg is színig van nyulakkal, hiszen folyamatosan fialtatom, pároztatom őket, tenyésztem őket, ugye. És ugye nekem is felmerült a kérdés, hogy miből van hiányom, tehát elsődlegesen ezért tanácsolnám az első pontként, hogyha ketrecet fogsz építeni, hogy mindenképpen milyen nyulat szeretnél benne tartani. Hiszen én is, hogy felmerült az igény, hogy kevés a ketrec, tehát egy nyúltartónál, nyúltenyésztőnél ez nem újdonság, mindig kevés a ketrec, mindig kevés a fiók. Éppen ezért úgy döntöttem, hogy németóriásokra szeretnék most összpontosítani, illetve lepketarkára. Éppen ezért a tervezésnél figyelembe kell vennem azt, hogy németóriásra szabott ketrecet tervezzek. Hiszen nem mindegy, hogy most pannonfeheret szeretnél, tehát középtestű nyulakat, nem mindegy, hogy azon belül is milyen fajtát, mert a pannonnak is megvan a helyigénye. Tudjuk ugye, hogy sokat fial, legalább 8-10-12-ket fial, akár lepketarkánál szintén 12 felett tud fialni, úgyhogy az ilyen németóriásoknak mindenképpen helyigénye van, praktikusságot figyelembe kell venni, mélységet, magasságot, most ezekről fogok nektek beszélni. Tehát először is döntsd el, hogy milyen nyulat szeretnél. Én eldöntöttem, hogy a németóriás szeretnék, ezért a méretek, ez mind a nagy testű, tehát 7 kg feletti nyulakra fognak most vonatkozni. Ha eldöntötted, hogy németóriás nyulat szeretnél, akkor a következő lépés, hogy milyen nyulat szeretnél, akkor tervezd meg, hogy mekkora legyen, hány szintes ketrecet szeretnél építeni. Tehát mit jelent, hogy mekkora? Hány fiókba gondolkodol? Ahhoz, hogy hány fiókba tudjál gondolkodni, hogy mégis milyen legyen, figyelembe kell venned a helyi adottságokat, hogy hova szeretnéd ezt felépíteni. És ugye nekem így adott, ha megfigyelitek, itt egy fa alatt van, ez itt szemben van ez a ketrec, ezt amúgy szeretném szétbontani, már többször is mondtam. Ezt is szeretném kiváltani, ezt a 12 fiókos ketrecet egy másik ketreccel, vagy ezt, ha nem is bontom szét, akkor másra fogom használni. De a lényeg itt adott nekem egy nagy terület, ugye sikerült most nem olyan régen lebetonoznom. Itt lemértem, hogy hány méter hosszan tudok ketrecet építeni, és ugye figyelembe kell vennem azt is, ezt nektek is tanácsolom, a közlekedést, hogy azért meg kell hagyni, hogy tudják közlekedni is a ketrec mellett. És itt, amit lemértem, ha jól emlékszem, 7-es métert mértem, egész idáig. Tehát, bocsánat, mutatom, tehát idáig. Itt ugye fogok hagyni legalább egy méter bejáratot, tehát itt van nekem most innentől odáig kereken 7 méterem. Ha megvan a 7 méter, akkor ugye el kell döntened, hogy ezt egy darab ketrecből fogod megcsinálni, mert lehet olyat is, vagy 2 darabból. Hát praktikusság szempontjából, mivel mozdítani is kell néha ezeket a ketreceket, így látjátok, ez se egyből van, hanem 2 részből van építve. Éppen ezért én úgy döntöttem, hogy 2 részre fogom felosztani a ketrec nagyságát. Az egyik lesz egy 4 méteres, és egy 3 méteres lesz ide beépítve. Mindenben egyformák lesznek, csak annyi lesz a különbség, hogy az egyik 3 méter hosszan fog menni, a másik 4 méter hosszan. Fontos figyelembe venni a magasságot. Ugye, ha 2 szintes ketrecet építesz, akkor teljesen mindegy, mert a magasság az adott, tehát nem fogok kitolni magaddal se túl alacsonyra, se túl magasra
nem fogod építeni a ketrecet. Viszont láttam már kétszintes ketrecnél is egy-két ember, hogy sajnos elrontotta. Nem hagyta meg alul azt a közlekedési helyet, akár a kutyának, macskának, mint például ott megmutatom nektek. Az ott 15 centi, ami a ketrec alatt megy. Azért 15 centi, mert előre gondolva, ugye a patkányinvázióra, a kutya kényelmesen tudjon a ketrec alatt mászkálni, és azt mindig tisztítani, takarítani kell. Én is szoktam általában, hogy időben a patkány alulról ne kezdje el felfele jutni, tehát kifele vájni a ketrecnek az alját, mert ugye onnan könnyen bejut a többi ketrecbe. Volt sajnos ilyen problémám régebben, úgy gondoltam, hogy én ezt megoldom másképpen, de végül a patkány nyert, nagyon sok kis nyulamat kihordta. És másik dolog, amiről figyelj oda, hogy legyen előkészítve a talaj. Vedd figyelembe azt is, hogy északi oldal, vagy keleti, vagy nyugati, tehát mindenképpen a napsütésnek, hogy ne megállás nélkül süsse a nap, vagy pedig, ha süti a nap, akkor legyen egy ilyen védőhálód, mint nekem ez a nagy hatalmas eperfa. Következő lépés ugye a ketrec méreteknél, azt már megbeszéltük, hogy 4 méter és 3 méter. Fontos, hogy magát a keretet, a ketrecnek a kerete, az ne 2x2-es lécekből legyen, meg 3x3-as lecekből, hanem nézzétek meg, én minden ketrec építésemnél 5x5-ös lécet használok. Nem tudom Magyarországon hogy kapható, nálunk 5x5-ös, 3x5-ös kapható. Én úgy tapasztaltam, hogy az 5x5-ös fenyőléc tökéletesen, jó minőségű fenyőlécről beszélünk természetesen, tökéletes vázépítésre elegendő, és mivel 4 és 6 méteres méretekbe lehet kapni, éppen ezért praktikus megvenni a 6 méteres és a 4 méteres lécet, hiszen ketté vágva megkapod egyszer a 3 méteres méreteket, hogy minél kevesebb anyagveszteséged legyen. Tehát ez is legyen figyelembe, vedd figyelembe, hogy milyen anyagot tudsz beszerezni, vagy konkrétan olyan anyagra adj le rendelést, hogy minél kevesebb hulladék keletkezzen. Amit elrontanak mások a ketrecépítésnél még, hogy egyszerűen túl mélyre szokták a ketrecet építeni. Tehát csinálnak ilyen méterest, mindenfelé 1 méter, és úgy gondolják, hogy az jó, de hát ha tényleg annyira csinálnám, még a német óriásnál is, akkor ugye igazából 2 méter magasságba számolok, mert 2 méter az maximálisan elég kell, hogy legyen, és ha attól magasabb ketrecet gyártok, akkor ott áll egy olyan probléma, hogy ha te átlagos magassággal rendelkezel, tehát ilyen 1,65 és 1,75 centi közötti magyar ember vagy, akkor nem biztos, hogy a 2 métertől magasabb ketrecekbe könnyedén be fogsz tudni nyúlni. És ugye tiszta idegbaj tud tenni az, amikor biztos észrevettétek, hogy a nyulak hova szeretnek mindig, ha benyúlsz értük elbújni, mindig a ketrec legtávolabbi sarkába, és hogyha mélyebbre építed, mint 70-75 centi a ketrecnek a mélységét, akkor fogod tapasztalni, hogy hát igencsak komoly problémába leszel, amikor ki kell szedni, kivéve, ha ilyen gumikezed van. Na most, tehát mondom akkor a méreteket újra. Tehát 2 méter a magasságba, 3 vagy 4 méter ugye hosszan, és 70 centi mélység. Na most ezt úgy kell elosztani, hogy mindenképpen lentről 15 centit hagyok, tehát marad akkor 1,85, és azt az 1,85-öt fogom mindenképpen elosztani, tehát azt a 185 centit magával a belmagassággal, tehát hogy milyen magasak lesznek a ketrecek. Figyelembe kell venned, hogy az 5x5-ösnél, az 5x5-ös keretnél, és jó erős keretet kell ebből építened, javaslom csavarokkal, illetve vasakkal megerősíteni, és illetve javaslom ezt a keretet mindenképpen megkenni kívülről, tehát akár ilyen védőpáccal, de hogyha spórolni akarsz, és akkor nagyon ajánlom mindenképpen, és sokkal praktikusabb, főleg belülről a fáradt olaj. Nagyon sokan emiatt el fognak lehet ítélni, hogy a fáradt olaj környezet szennyező, meg bla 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 bla, és való igazságot adok nekik, kivétel ebben az esetben.
Ugyanis a fáradt olaj egy olyan dolog a nyúlnak, amit nem szeret. És hogyha amit nem szeret, azt nem fogja rágni. Értelemszerűen. Közben ezek a szépségek elkezdtek itt vele csiripelni. Csendbe legyetek, légy szíves. És éppen ezért, mivel nem szereti, ezért ha te fáradt olajjal lekened a keretet, az 5x5-ös keretedet, akkor legalább 15-17 évre, 20 évre számítható a ketrecednek a minőségével kapcsolatban, tehát nem fog olyan könnyen szétrohadni. Fontos az is, hogy a padlózata, számíts arra is, hogy az 30-as deszkából érdemes csinálni. Láttam sok esetben, hogy OSB labból oldotta meg valaki a padlózatot. Nem tudom miért, pedig az OSB azt tudnivaló, hogy az nem egy vízálló dolog, és nem egy hosszú távú dolog. Lefette, fóliázta meg és a többi, ez sem megoldás, a nyúlnak nem kényelmes. A fóliás meg az ilyen, minek is mondják, ilyen gumis akármiket, szőnyegeket fektetnek rá, meg PVC-t, ilyesmiket. Gyerekek, ne csináljátok, nem lélegzik a talaj alatta, és mindenféle betegségnek a meleg ágya lesz, és csodálkozni fogsz, hogy van egy szép, úgymond PVC padlós ketreced, és folyamatosan döglenek benne a nyulak mindenféle előzmények nélkül. Fa padozat, 30-as deszka, mindenképpen 30-as deszka, fenyődeszka legyen, és ajánlott szintén, amikor lepadlóztad a ketrecet, megcsinálod frissen, egy picit megcsiszolni, és aztán bekenni szintén fáradt olajjal, egy napig hadd szívja magába fele, tehát jó vastagon kell kenni, aztán pedig mindenféle rongyokkal tisztára törlöd, aztán hagyod még a napon egy picit szárítani, és ilyen fodrócot kerít el, legalább ha kell megveszed pénzért is, és azzal aljazol be legelsőnek. Az a fodróc magába fogja szívni a fáradt olajnak a minden maradék szennyeződését, és a nyuladdal semmi probléma nem lesz. Ha ezt nem hiszitek el, akkor nézzétek meg a korábbi videókat, amikor ezeket a ketreceket építettem, ez mind fáradt olajjal lett az alja lekenve. 20 év garancia arra, hogy nem fog a padozat neked szétrohadni a rengeteg pisitől. És ugye én telepadlósat javaslok mindenképpen, főleg német óriásnál, mert ha telepadlós ketrecbe fogsz tartani, akkor mindenképpen a német óriásnál kevesebb olyan problémák állnak majd fent, mint például a talpfekélyesedés, vagy hasonló dolgok. Az oldalára lehet 1 centis OSB lapot is felrakni, ott szintén belülről javaslom legalább 30 centi, 25-30 centi magasságban bekenni a belsejét is, még mielőtt beköltözteted a nyulat fáradt olajjal. Szintén nem kezdi el majd kifele kaparni, és nagyon fontosak az illesztések, mert ha hagytok illesztési problémákat, akkor pedig az illesztéseknél is, mint például most kívülről is, lássátok, OSB, viszont kívülről ez nekem le lett kenve fáradt olajjal. Ha nem kened le az OSB-t itt ezeknél a részeknél fáradt olajjal, nedvesség éri, és akár télen, akár nyáron mindig éri egy kis nedvesség, azt ő magába szívja, és elkezdi porlasztani. És ha az megkezdi porlasztani, gyengül az OSB-d, és ha gyengül, akkor a nyúl egyszer csak azt veszed észre, hogy kikukucskál egy kis lyukon, és akár le is létszel, úgyhogy erre figyeljetek. Tehát még egyszer egy rövid összefoglaló. Tehát legelső dolog ketrecépítésnél, milyen nyulat szeretnél benne tartani? Ha megvan a nyúl, akkor tervezd meg, nézd meg a helyet, hogy hova szeretnéd, milyen lehetőségeid vannak, hogy nyugodtan azt a ketrecet ott meg tud építeni. Tehát nyugalomba legyen, ne legyen a szomszédnak a brömmögő motorja a hátánál, vagy nem tudom, a disznók, amik folyamatosan visítanak, mert a nyúl nagyon allergiás a hangokra. 2 méter magasságba javaslom 5x5-ös cseréplécből, mi cseréplécnek hívjuk ezt, 70-75 cm mélységből, és lekezelt fáradt olajjal, oldal pedig 1 cm-es OSB legyen, padlózata pedig 30 cm-es fenyődeszka. Ha ezt mind betartod, akkor jó eséllyel hosszú távra csinálsz magadnak ketreceket. És még egy érdekesség, hogyha szeretnél, természetesen csinálhatsz benne fialtató részt is, akkor arra számolj rá, az egy plusz 30-40 centi,
és én mindig tele ajtósokra csinálom, és egyben nyíló ajtósokra. Sokkal könnyebb, praktikusabb a takarítás. Nézzétek meg, így megmutatom, ha valaki még csak most látja először a videóimat. Egyszerre nyitok ki 3 ajtót, látjátok? Nem ugranak ki a nyulak, nem kell megijedni, a kicsik se nagyon, főleg, hogyha ezek a keresztrágó deszkák be vannak nekik téve, ők akkor azt fogják inkább rágni. Látjátok, ott nem fáradt olajjal kentem, és látszik is, már megkezdte, úgyhogy át kell ezt kennem, és ott is fáradt olajjal. Mert egyszerűen megkezdi, és ez még csak egy 2 éves ketrec. Hát, remélem, hogy segítettem a tanácsokkal. Köszönöm a figyelmeteket, iratkozz fel a csatornámra, ha még nem vagy tag, illetve lehetsz tag is. Ugye a tagságnak vannak előnyei, egyelőre bár még újdonság nálam is ez a tagság, és próbálom az előnyöket fejleszteni, kitalálni, hogy milyen előnyöket kapjanak a tagok, de hidd el, hosszú távon mindenképp megéri neked. Főleg, ha támogatni akarod a munkámat, akkor meg pláne. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szép napot nektek, sziasztok!